Zajlik a délelőtti kézilabda foglalkozás a Móra iskola tornatermében. A Mosonmagyaróvári kézilabdaklub is megszervezte hagyományos táborát, ahová várták a sportág iránt érdeklődőket. Elsős, másodikos, harmadik, negyed, elsőtől nyolcadikig vannak itt gyerekek, illetve vannak olyanok, hogy vendégségbe jöttek, itt töltik el a szabadidejüket. Ők vannak kevesebben, vannak kezdők, akik jelentkeztek, hogy ősztől fognak járni kézilabdázni. Galgócimé Bálint Márta, Búra József és Kránic János foglalkozik a fiatalokkal. Az edzők próbálják megszerettetni a kezdőkkel a sportot, míg a tapasztaltabbakkal továbbfejleszteni kézis tudásukat. Folyamatosan szervezzük, 3 éves múltra tekintünk vissza. Az az alapvető célunk, hogy a legkisebbeket szervezzük be, akár óvodából is. Ez már az elmúlt évben sikerült 26 fős csoportot a Galgócimé Mártinak létrehozni. Ez jelenti majd a jövőt, mert ha ez folyamatos lesz, akkor lehet különböző korosztályokat majd kiállítani, illetve lehet foglalkozni velük. Ez még 3-4 évbe telik, mire teljes lesz ez az idézőjelbe tett sor. Vannak a környékbeli falvakból, de kevesen. Ez is a továbbiakban célunk lesz, hogy minél több környező falvakból járó, vagy ott élő gyerekeket ide csábítsunk, illetve foglalkozunk velük. Itt is, most is vannak egyébként olyan gyerekek, illetve olyan gyerekek, akik nálunk kezdtek 3 évvel ezelőtt, és most Győrbe járnak edzésre, sokat fejlődtek, képesek arra, hogy a Búra Józsi által irányított ifi csapatában játszanak. Ők 4-en vannak jelen pillanatban, és most is látunk olyan gyerekeket, akik majd egy ilyen szituációba tudnak kerülni. Ahogy Kránic János is megerősítette, a tábor nem titkolt célja, hogy folyamatosan növekedjen a Mosonmagyaróvári utánpótlásbázis. A legkisebbek lelkesedéséből kiindulva úgy látszik, jó úton halad a klubba felé, hogy egyszer minél több helyén mutassa meg magát az MKC-ban. Sokszor szoktunk kézizni, és imádom igazából a kézi, de olyan jókat csinálunk, hogy fejlődik mindenem. Először megtanítják, hogy kell vezetni a labdát, és kapura lövünk, meg csinálunk feladatokat. Koromban is jártam ide, és anyukám még mondták, hogy még iskolás koromban is járjak ide, és megtetszett. Nemrég járok, már még csak most iratkoztam be. Mert a barátnőm és a Nóra is elkezdett járni, és én már kiiratkoztam a másik sportból, és kézizni akartam. Apukám mondta, hogy jöjjek el, mert kell a biztatás a kicsiknek, valamint az unokahúgom csak így lett kedve eljönni, mert idegenek közé nem nagyon mer jönni. Úgyhogy gondoltam, már jövök, meg az edzés nekem se árt, úgyhogy így jól érzem, mint magam nagyon. Most lett vége az érettséginek is, és azt hittem pihenhetek, de hát jött ez a tábor, de ez egy aktív pihenés, úgyhogy nem árt ez sem. Elkezdtem edzeni így János bácsival, és így elmentem, és így adott egy lapot, és jelentkeztem, és... Mosonmagyaróváron sok lehetőség van, de ebből nagyon sok a csarnokhoz kötődik. Itt szerintem meg fog változni a helyzet, hogyha februárban átadják a csarnokot. Annak hatalmas vonzereje lesz a rendezvényeken keresztül, maga az épület, a környezet rengeteget fog számítani, és erre majd lehet építeni.